Ön úgy gondolja, hogy a BNP Paribas e-bankjával könnyű betétszámlát nyitni? Igaza van. Így működik. Válassza ki az önnek legjobban megfelelő betéti ajánlatot. Töltse ki az ügyféljelentkezési lapot. Csatoljon egy másolatot személyi igazolványáról, lakcímkártyájáról és adókártyájáról. Adja meg a mobiltelefonjára küldött TAN-kódot. Küldje el az ügyféljelentkezési lapot. Munkatársunk hamarosan felveszi önnel a kapcsolatot. A sikeres ügyfélazonosítást követően személyes találkozóra kerül sor. Megadjuk önnek a bejelentkezési adatait, felhasználó nevét e-mailben, jelszavát pedig a mobiltelefonjára küldjük el. A BNP Paribasnál nyitott betétszámlájának IBAN számát ugyancsak az e-mail címére küldjük el. Utalja el a lekötni kívánt összeget a betétszámlájára. A betét lekötésének visszaigazolását a webportálon a személyes felületén találja meg. Ilyen egyszerű.